eddig az volt a social médiában, hogy mindenki a legszebb pillanatait mutatta, a legszebb arcát, a legszebb fotót. Nekem egy kicsit már nehéz csak úgy kendőzetlenül a magam valójában megjelenni egy videón. Most már mindenki videót csináltat magáról. Én is azt csináltam a korábbi kampányaimban, vagy a korábbi videóimban, hogy megvolt maga az alapötlet, megvolt az, hogy miről szeretnék beszélni, voltak sarokpontok, de egyszerűen nem tudtam úgy elmondani, ahogy látom, hogy nagyon sokan beszélnek kamerába, nagyon szépen összeszedetten, nagyon szabatosan, szép hivatalos nyelven, és úgy éreztem, hogy én kevesebb vagyok, mert én nem tudok úgy beszélni, mint ők, és én is többször AI-jal írattam meg a szövegeimet, és próbáltam meg felmondani. Most már annyira ki van hegyezve a szemem, fülem, minden érzékszervem arra, hogy amit nézek, és amit olvasok, az valós vagy nem valós, hogy nagyon-nagyon árulkodó jelek vannak, amiket észreveszek, hogy ez most igen az, vagy nem az, mintha kezdene kikopni maga az emberi személyiség, az embernek a saját valója, az embernek a személyisége, az egyedisége, az egyénisége kezd kikopni. Szerintem egy sokkal szebb világban élhetnénk akkor, hogyha mindenki saját magát felvállalná, és mondjuk mindenki úgy viselkedne, vagy úgy beszélne a kamera előtt, mint ahogy a való életben szokott. Mindenkit arra biztatok, hogy igenis, vállaljátok fel magatokat, merjetek bízni annyira magatokban, és merjetek bízni annyira az emberekben, hogy meg lesznek a saját embereitek, meg lesznek a saját ügyfeleitek, meg lesznek azok a személyek, akik hozzátok tudnak kapcsolódni, pontosan amiatt, amilyenek ti a való életben vagytok.